Köszöntöm a nézőket! Önök a Szakmaiság és Demokrácia Fejlesztés Pártjának a turizmus és vendéglátással kapcsolatos műsorának második adását láthatják. Most a reklámozásról és a tájékoztatásról lesz szó kezdésként, aztán pedig a szakma kiépítésével folytatjuk. Reklámozás és tájékoztatás. Budapest turisztikailag legfontosabb helyein elektronikus hirdető táblákat érdemes elhelyezni, hogy mindig lehessen tudni, hogy milyen rendezvények vannak épp, és hogy milyenek lesznek a nap folyamán. Két fajta hirdető tábla kell. Az egyik az érintőképernyős hirdető tábla, amit Pesten belül kihelyezünk. Az érintőképernyős hirdető táblán a turista kiválaszthatja a nyelvet, és a programok kategóriái közül válogathat, hogy megtalálja a számára legkedvezőbb programot. Részletesen utána nézhet a turista minden eseménynek és helyszínnek személyre szabottan. A másik hirdető tábla típus pedig az egyoldalú információ közlő hirdető tábla. Például repterek zsúfolt termináljaiba helyezünk el ilyet, taxikban, kisképernyőt, vagy például buszpályaudvarokon, vasúti pályaudvaron, és további frekventált helyeken szerelünk fel ilyeneket. Az egyoldalú információ közlő hirdető tábla az kb. Ez úgy jelzi ki a különböző programokat, mint a vasúti hirdetőtábla a vonatindulásokat. Hát ez a keletinek a hirdetőtáblája, csak hát nem az lesz ráírva, hogy 18 óra 20 perc, személy, sűjsáp, 13. vágány, hanem az lesz odaírva, hogy például 19 óra 30 perctől 20 óra és 21 óráig táncverseny, odaírjuk a kategóriát, hogy tangó, budaörsi sportcsarnok. Mindez angolul. A pontos cím miatt két sort foglal el, a kiírás nem egyet, tehát annyiban különbözik például a keletiben látható kiírástól, hogy ugye itt egy sávban kettő vonatot írnak ki, tehát itt egy rendezvény lesz kiírva a két sorban, hogy minden rendesen kiférjen. És természetesen néha válthat nyelvet is a németre és angolra, például németre és magyarra is, hogy magyarul is olvasható legyen, hogy milyen programok lesznek aznap. Tehát például egy ilyen hirdető táblára kifér 2, 4, 6, 8 darab programnak a hirdetménye. Aztán például mondjuk, és akkor ugyanígy sorakoznak egymás alatt, hogy mint 20 óra 10-től 21 óra 40-ig ázsiai ételek versenye. Tehát ugye mindezt angolul is ki lesz írva, tehát ugye táncverseny, dance competition, tangó, Buda Earth Sportcentrum, vagy például ugye Asian Food Contest a budai várban, tehát in the Budakeszl. És akkor hát azért elsősorban az angolra helyezzük a hangsúlyt, mert az a világnyelv, és hát azért elsősorban ezt a külföldi turistáknak csináljuk. Aztán 20 óra 22-től 22:30-ig Majka koncert például, tehát ilyenkor odaírjuk azt, hogy milyen műfajú a koncert, mondjuk ugye ebben az esetben rap, és akkor Lurdi konferencia központ. És a pontos címet is odaírjuk, hogy még könnyebben meg lehessen találni, tehát ezért kell a két sort elfoglalni egy programnak. Hogyha nagyon sok program van, akkor azt is megtehetjük, hogy például kettő darab hirdető táblát teszünk egymás mellé, és akkor már nem 8, hanem 16 program fér ki egyszerre, tehát ugye egy nap alatt azért nagyjából 16 turisták számára meghatározó program az, tehát annál nem valószínű, hogy több van. Mármint úgy értve, hogy nem is egy nap alatt, hanem
hanem egy bizonyos időintervallumban. Például itt a vonatindulásokat 18-20-tól 19-15-ig mutatják, tehát itt is mutatni fogjuk ezeket a dolgokat, késő esti programok, stb. Aztán késő este már esetleg a kora reggeli programok is megjelenhetnek rajta. Ezeken csak olyan programokat reklámozhatnak, mely a turisták között várhatóan széles érdeklődésre talál. Ez ingyen reklám. Például Budapesten a Közép-Magyarországi Regionális Turisztika és Vendéglátási Ügynökség dönt arról, hogy mi kerüljön fel ide. Erről a hivatalról, amit nem sokára, erről nem sokára lesz szó, ennek tagjait a turisztikában és vendéglátásban dolgozók fogják megválasztani. Ez lesz az ügynökség. Na mindegy, szóval erre majd később visszatérünk, szóval lesz egy szakmai szerv, ami kiválogatja, hogy milyen programok kerüljenek fel ide. Nyilván ennek nagy jelentősége lesz, hiszen a turisták jelentős része innen fogja tudni, hogy épp mi történik. Szóval ez az ügynökség dönti, igen, hogy mely programok kerüljenek fel a reklámozottak közé. Aztán a repülőtéri taxikba is be kell majd építeni kijelzőt kicsiben, tehát ugyanez csak egy ilyen mini formában a sofőr ülésének a hátuljába például. Hogy a taxiba beülő ezt lássa. Aztán azokban a vonatokban, amelyek repülőteret kötik össze a város más részeivel, szintén információs kijelzőt szerelünk fel, aztán a nagyobb szállodákban szintén legyen ilyen infós tábla, tehát ezeket kirakatjuk mindenhol, ahol turisták összpontosulnak. A reptereknek a nem zsúfolt részeiben, a busz és vasúti pályaudvarok mellett, egyéb fontos helyeken, ott lesznek az érintő képernyős reklámtáblák is, ahol a turista már maga válogat a részletek, például a nyelvek között, az egyes programok között, az érintő képernyős verzióra, már képeket is fel tudunk tölteni, például ilyen volt az előző évi ugyanilyen program. Tehát kitesszük ezeket a ilyen érintőképernyős dolgokat a közterekre, és akkor ott lehet válogatni, meg szinte a turisták számára frekventált helyeken lesznek ilyenek, és mindenki kiválaszthatja azt, hogy milyen programra akar elmenni. Ott már részletesen. Így a turisták számára nem lesz nyomulós és idegesítő a reklámozás, de látható lesz, könnyen elérhető és precíz. Például az érintőképernyős reklámtáblák kezelő felülete mondjuk úgy néz majd ki, hogy alul lehet nyelvet választani, képernyő bal oldalán kategóriák, programok, éttermek, múzeumok, kiállítások, bárok. A képernyő középső részén pedig ott futnak az aktuális programok, pár órán belül kezdődő programok adatai a kiválasztott nyelven. Például rákattint az éttermek fűre, kiválaszt egyet, megnézi hol van, mivel tud oda eljutni, mi a menü, árakkal együtt. Az étteremről és az ételekről is lehet képet feltölteni, tehát az egyoldalú tájékoztatás az ugye sajnos nem nagyon lehet oda képeket feltölteni, hiszen nem fér neki. De már az érintőképernyős verzióban igen, és az természetesen a mobilra tölthető applikációban is ugyanez. Szóval kétfajta hirdető tábla mellett a másik reklámozási, útbaigazítási lehetőség a mobil applikáció. Erről az előző műsorban volt szó. Ennek a részletei. A mobilra letölthető applikációnak ugyanazt kell tartalmaznia, mint az érintőképernyős programoknak. Az összes étterem, bár menüjét, árait, és ha van, akkor az aznapi programját, továbbá a kiállító termek, múzeumok nyitvatartási idejét, árait, programjait, egyéb közterületi rendezvények helyét, idejét, árait, programját. A Magyarországon működő nemzetközi és hazai civil szervezetek, ha idegen nyelvű, vagy idegen nyelven is elérhető programot szerveznek, akkor az ő programjaik is bekerülhetnek a
reklámozottak közé, hogy megszólítsuk a komolyabb érdeklődési körű turistákat is. Mert egyébként nem mindenki csak idétlenkedni jön, és ezért nyilván a bárokkal megfogjuk azt, aki inni jön, a civil szervezetek emberi jogi programjaival, meg hasonló Zimbardo-féle társadalmi összekovácsolódást, meg hasonló ilyen emberségességet elősegítő civil szervezetes programok pedig jók azoknak, akik nem zárkóznak el a komolyabb dolgok elől. Természetesen mindenki szabadon választhat. Kell panasz és ötletkezelés, ennek a lehetőségeit az applikációban is fel kell tüntetni mindenhol. Mert természetesen nem csak panaszok kezelésére kell beállni, hanem ötleteket is nyugodtan lehet fogadni, pozitív dolgokat. Amikor az angol nyelvű színházi előadásnál, vagy más korlátozott vendéget fogadó helyen látják, hogy már csak egy-két szabad hely van, akkor szólnak az ügynökségnek, a turisztikai szakmai ügynökségnek, hogy betelt a hely, és az ügynökség leveszi a hirdetmények közül. Tehát ilyen kikerül a mávos tábláról. Minden rendezvény szervezőnek meg kell adnia egy időpontot, amíg a rendezvény kezdete után fogad látogatókat, amint ez az időpont letelik, az ügynökség leveszi a hirdetést. Minden feltöltött adatért az étterem, a rendezvényszervező, a bár, stb. A felelős. Ha egy étteremben változtatnak a menün, vagy az árakon, és nem szólnak az ügynökségnek, akkor az ügynökség pénzbírságot szab ki az étteremre. Szóval ugye nyilvánvalóan súlyt kell adni ennek a dolognak, hogy nehogy az legyen, hogy a turisták pórul járnak, fölöslegesen mennek el egy helyre, már vége a programnak, vagy elmennek egy étterembe, de közben megváltoztatták a menüt, és pont azt a részét, amiért ők oda mentek volna. Szóval ilyen bakit nem szabad elkövetni, itt profinak kell lenni, mert itt pénzről van szó. És hát konkrétan 400 ezer ember állásáról. Nézzük a turisztikai és vendéglátási szakma kiépítését, mert eddig nem alakult ki egyébként egységes szakma, az egy káoszban maradt szakma igazából, ami darabjaiban van. Az egységes szakma kiépítése. A szakmai önkormányzatisággal kell, hogy működjön a dolog. Ügynökségi forma a legjobb választás. Ennek tagjait, az ügynökség tagjait a turisztikai és vendéglátási ágazatban dolgozók választják meg, mondjuk régiónként. A régiónkénti felosztás közepesen centralizált szakmát jelent. Tehát például országos, tehát ugye ez a régiónkénti felosztás, amit itt láthatnak, Magyarország régiónkénti felosztásban 7 darab régiója van. Országos szint nem látna át mindent. Tehát például egy centralizált, központi szint az már bonyolult lenne, ők nem tudnának annyi információt feldolgozni, amennyi nap, mint nap bejön ebből a szakmából, hogy akár csak a reklámozást megoldják minden régióban. Mert nyilván Budapesten teszünk ki olyan táblákat, ami Budapesten van. Tehát értelemszerűen az észak-magyarországi régióban szintén meg lesz a turisztikai ügynökség, az ottaniak bejelentik az ottani programokat, és az ottani városokban, meg akár a kisebb településeken is lesznek ilyen programtáblák, amin keresztül lehet követni azt, hogy épp az adott régióban mi történik. Ugyanilyen mávos táblaszerűen például, meg ugyanúgy az applikáció esetében persze sokkal egyszerűbb, mert ott régiónkénti felosztásban is meg tudjuk csinálni, tehát az még könnyebb, hogyha valakivel le tudjuk töltetni ezt a dolgot a turisták közül. A megyei szinttel, tehát az országos szint az túl centralizált lenne valószínűleg, a megyei szint meg túl szétaprózott. Ugye Magyarországon 19 megye van, az túl kicsi ahhoz, hogy hogy a turizmus meg lehessen szervezni. Mert nem valószínű azt, hogy a turista csoport pont egy megye határhoz akar majd igazodni, meg vannak nagyon pici megyék Magyarországon, mint például Nógrád megye. És hát félő is lenne azt, hogy esetleg jelentéktelenné válnának bizonyos megyék,
mert ugye például Pest megyében, megyei felosztásban ugye Pest megye és Budapest közös lakossága összesen 3 millió fő. Tehát egy megyei felosztásnál jelentéktelenné válna az összes többi megye, és csak egy igazán jelentős lenne a turizmus szempontjából is. Vagy például országos szint esetében a turizmus szakma az megint csak arról szólna, hogy Pesten lenne a központ, tehát megint csak távol lenne az ország szélsőbb részeitől. És hát így nem is nagyon tudnák átlátni, nem csak a túl sok információ miatt, hanem azért is, mert senki nem tud megígyezni Magyarországon minden egyes turisztikával foglalkozó helyszínt. Egy régión belül azért ez már reálisabb. Szóval így jön létre a regionális turisztikai és vendéglátási ügynökség. Vagyis hát az ügynökségek 7 darab. Állami részről senki más nem fog turisztikai szervezéssel foglalkozni, csak ők. Tehát sem az önkormányzatok, sem a megyék, sem a minisztériumok vagy egyéb kormányzati szervek, csak az a hivatal, aminek minden tagját a szakma választja meg régiónként. Ez azért fontos, mert eddig nagyon-nagyon sokan foglalkoztak az állam részéről ezzel a feladattal, és hát elég rossz minőségben csinálták, mert ilyen sok helyen nem is volt meg hozzá a megfelelő szakértelem, hiszen egy megyei igazgatási hivatalnál, vagy egy települési önkormányzatnál nincs meg hozzá a megfelelő szakember állomány, és hát ennek következtében általában elég nagy káosz alakult ki, meg politikai ügyé vált a dolog, ezért is van az, hogy ezt kivesszük ebből a képletből, és a szakma megkapja az önkormányzatiságot, tehát a politika ezek után már nem nyúl bele, tehát csak az átmenet az, amit segítünk levezényelni, és onnantól kezdve a szakma önállóan működik, természetesen állami támogatással, és ezt most nézzük is. Ügynökségként működésé azt jelenti, hogy közös a döntéshozatal, tehát nincs hierarchia. Ez a hivatal kapja meg az ágazat minden állami pénzügyi támogatását, tehát mindent, amit az állam turizmusra és vendéglátásra fordít egyébként. Pénzzel, teljes körű és nyilvános elszámolással tartoznak. Ez a hivatal... Tehát ez a szerv kapja meg az összes turizmussal foglalkozó állami szerv költségvetését is. Tehát ezt nem spóroljuk meg, ezt nekik adjuk. Ez a szerv szervezi majd a turizmust, az ügynökségek. A hivatal tagjainak kötelező legalább az angol nyelv ismerete középszinten. Elég, ha egy évre választják őket, mert ha felpörögnek a dolgok, akkor ők rendesen ki fognak merülni. De egy év esetén korlátlan számban újra választhatók, hogyha valaki nagyon jól csinálja és nagyon jól bírja az ezzel járó terhelést. De hát ezt majd a szakma eldönti természetesen. Régiónként a turisták számához érdemes igazítani az ügynökség létszámát mondjuk 24 és 32 fő közé. Szociológusok szerint maximum 8 fő tekinthető egy csapatnak. Ha témakörönként osztják fel magukat, akkor 3-szor vagy 4x8 főt érdemes oda tenni, többet nem, mert akkor meg túl nagy lenne a hivatal. Régiónkénti felosztás esetében a legtöbb turista Közép-Magyarországon és Nyugat-Dunántúlon van egyébként. Tehát számszerűleg a legtöbb turista ide jön, és ide a kékbe. Ezért a 32 fős hivatal, hogyha így hozzá létre a szakma, akkor tulajdonképpen ide érdemes a 2x32 főt letenni a két legnagyobb, leginkább kedvelt helyre, a másik 5 régióba pedig elég 24 fő, remélhetőleg nem kell ennél nagyobb létszám a turisztikai ügynökségben. Ez a szerv konkrétan mely hivatalok hatáskörét kapja meg, például a Magyar Turizmus ZRT, más szóval a Magyar Turisztikai Ügynökség, az eddigi minisztérium turisztikai és vendéglátóipari főosztálya, vagy bármilyen minisztériumi rész, ami ezzel a témával foglalkozik,
regionális idegenforgalmi bizottságok, ha eddigiek bármelyike megszűnt és jogutóddal szűnt meg, akkor a jogutódét is. Továbbá megkapja az ügynökség a megyei és települési önkormányzatok turisztikai és vendéglátási jogkörét és erre vonatkozó költségvetését is. Ez az ügynökség a turisztikai és vendéglátási ágazat résztvevőit rendeletben is kötelezheti, hogy együttműködést érjen el. Ezen ügynökség teljes munkaköre nyilvános, tehát irodáik webkamerákkal és a kamerákra kötött térmikrofonokkal lesznek ellátva, ezzel garantálva tevékenységük átláthatóságát. Ez a webkamerás dolog, ez magyar állam más hivatalaiban is általános jellegű lesz, különösen ott, ahol pénzről és kiváltságokról döntenek, úgyhogy ezért ők is nyilvánosan fognak működni. Aztán a szakma 3 év után szavazást tart arról, hogy maradjon-e a regionális felosztás, vagy legyen megyei felosztás, vagy Dunántúl, Tiszántúl, Dunatisza köze felosztás legyen, vagy országos legyen. Ettől az ügynökség létszáma nem változik, csak jobban szétszóródnak, vagy egy helyre kerülnek. 3 évente a szakma mindig újból szavaz erről a kérdésről, hogy hogyan szeretné önmagát megszervezni. Évente szavaznak egyébként ugye a személyekről, tehát 3 évente a felosztást újra szavazzák. 2,5 évente a régiónkénti létszámról szavaznak, hogy bővíteni kell a régiós hivatal létszámát, vagy csökkenteni kell. Ez mind azért kell, ezek a folytonos szavazások a szakmán belül, hogy ez arra jó, hogy a szakma, ha módosítani akar önmagán, akkor ezt könnyen megtehesse. Tehát minél rugalmasabb legyen ez a szakma. Ez nagyon lényeges, mert itt nagyon gyorsan változnak a dolgok. Itt nem lehet 4, 8, 10 évre, vagy akárhány évre bebetonozni bárkit és bármit, hanem legkésőbb 2-3, de leggyakrabban 1 éven belül is már sokszor változások kellenek, és ezt a pörgést meg is adjuk ennek a szakmának, szó nincs arról, hogy bárkit be akarnánk betonozni, vagy bármit. Úgyhogy ők ezt abszolút a helyzethez igazíthatják. Ezeken a szavazásokon keresztül. Ezeket a szavazásokat az Országos Választási Bizottság fogja lebonyolítani, ami a többi önkormányzatiságot kapott szakma választását is lebonyolítja majd, például a bíróságokét, ugye a bírók választják meg a legfelsőbb bírót, az ügyészségét, a ügyészek választják majd meg a legfőbb ügyészt, ugye eddig a parlament választotta meg a legfőbb bírót, a legfőbb ügyészt is, az egészségügy vezetőjét, az egészségügyben dolgozók fogják megválasztani, KSH vezetőjét, a KSH-ban dolgozók, tehát ugye amik eddig politikai kinevezések voltak, a sorra átadjuk a szakmáknak, mert ez így tisztességes, meg hát az csinálja ezt a munkát, aki ért hozzá, ne a politikusok, mert mi nem értünk hozzá. Mi inkább hatalmi kérdésekről tudunk dönteni, de ez ne legyen az. Ez egy szakmai kérdés, például azt, hogy ki lesz szakma vezetője, úgyhogy ezek a szakmák önkormányzatiságot kapnak. Szóval, a fenti ügynökséget mondjuk úgy nevezzük el, hogy regionális turisztikai és vendéglátási ügynökség, rövidítve lehet RTÜ. A turisztikai szakma minden szegmensét nyilvántartásba kell venniük ennek az ügynökségnek, például az ügynökségeknek, például idegenvezetőket, utazási irodák alkalmazottjait, utazási ügynökségek alkalmazottjait, idegenforgalmi szolgáltató irodák alkalmazottjait, szállodák és éttermek alkalmazottjait, stb. Cserébe az egységes szakmába belépésért kedvezményeket kapnak a regionális turisztikai és vendéglátási kedvezményeket ad nekik a regionális turisztikai és vendéglátási ügynökség, például a nyelvvizsgadíjakból, a közlekedési bérletekből, továbbképzést rendeznek, ellátják őket az aktuális információkkal, vagy például érdekképviseletet végeznek adott esetben, stb. A munkájukra például, az ügynökség munkájára. A turisztikai ügynökség azt csinálja, hogy például beszippantja az információkat és a kedvezményre jogosító kuponokat a programszervezőktől, ezt mind begyűjti. Aztán meg a vállalkozásoktól, ami ebben a témakörben van.
és továbbadja a szállodáknak, ők pedig a turistáknak adják tovább. Például, tehát ahol a turisták húzamos időt töltenek, ott megkapják a kedvezményeket, megkapják az információkat, és akkor ők döntenek, hogy a kedvezményekből, meg a kínálkozó programokból mivel élnek. A szakma központi elemei, mint a turista szervező irodák, utazási irodák kapnak kuponokat az éttermekről, szállodákról, múzeumokról, stb. Ezen keresztül generálja a bevételt a szakma egymásnak. Ha a turisták jól érzik magukat, mert így minden információhoz, kedvezményhez, számtalan programhoz hozzájutnak, akkor a legközelebb is jönnek, tovább maradnak és másoknak is ajánlják Magyarországot. A szállodákban megkérdezik a vendégeket, hogy milyen rendezvények vagy más dolgok érdeklik őket, például ha evés érdekel valakit, akkor értelemszerűen az éttermek kuponjait fogják odaadni neki, hogy tessék, érvényesítsd, menj mindenhova, nézd meg mindent, ez mind kedvezményre jogosít. És ha valaki nem tudja eldönteni, akkor minden témában elhalmozzák kedvezményre jogosító dolgokkal. A turizmus és vendéglátás szakma olyan kuponokat kell, hogy kiállítson, amit utána legalább egy hétig be lehet váltani. Mert a szállodákban nem okozhatnak kényelmetlenséget a vendégeknek azzal, hogy a vendégeknek rohanniuk kell, mert másfél órán belül lejár a kedvezmény. A regionális turisztikai és vendéglátási ügynökség partnerként ügynökségek partnerként kezelik majd az olyan ágazaton belüli szakmai szervezeteket, mint a Magyar Utazási Irodák Szövetsége, a Magyarországi Rendezvényszervezők és Szolgáltatók Szövetsége, az IATA Repülőjegyértékesítő Irodák Magyarországi Egyesülete, Turisztikai és Vendéglátó Munkaadók Országos Szövetsége, Magyar Idegenvezetők Szövetsége, Magyar Szállodák és Éttermek Szövetsége, Falusi és Agroturizmus Országos Szövetsége, Magyar Vendéglátók Ipar Egyesülete, Magyar Nemzeti Gasztronómiai Szövetség, a Magyar Cukrász Iparosok Egyesülete, és még akit ágazati szinten fontosnak tartanak. Tehát azt lehet látni főleg egyébként, hogy a szakmának ilyen központi elemei vannak, amik a szakmán belül egy-egy kisebb ágazatot képviselnek. Tehát értelemszerűen őket sem fogják kizárni a döntéshozatalból. Az ügynökségi forma egyébként is annak kedvez, hogy hát az együttműködésnek kedvez a ügynökségi modell egyébként, hogyha azt érvényesítik. Márpedig itt érvényesülni fog, mert nem lesz hierarchia, mert közös lesz a döntéshozatal, a közös döntéshozatal pedig kompromisszumon alapul, és ettől az ügynökségek nagyon-nagyon ügyesen fogják végezni a dolgokat várhatóan, mert kénytelenek is lesznek bevonni másokat a saját dolgaikba, és azért nem, ez nem egy parancsnoki pult lesz, amiből ők mindent irányítanak, hanem ugye a szakma választja őket, és így nyilván a szakma is várja azt, hogy a szakmai szervezetekkel együtt működjön ez a központi szervezőszerv. Regionális turisztikai és vendéglátási ügynökségben a szakma tagjait nyilvántartásba veszik, és úgy szavazhatnak az ügynökség tagjairól. Az elkészült nyilvántartások segítenek válogatni a turistáknak, a turista szervezőknek például idegenvezetők közül. Az információ átadás azért lényeges, mert 8 millió látogató már óriási kihívás. És ezt nem lehet egy darabjaiban fellelhető szakmával jól működtetni. Tehát ehhez mindenféleképpen kell egy központi szervezőerő. Az ügyfelek átfogó panaszait és észrevételét az ügynökségben fogják fogadni, az ügynökség pedig szól a szállodáknak, éttermeknek, stb., hogyha van egy jó ötlet, egy észrevétel. Fontos szakmai cél, hogy olyan programsorozatot kell szervezni, ami legalább 3 vagy több éjszakára itt tartja a vendégeket. Ezt már a szakmának kell terveznie, és persze nagy szabadságot adni a látogatóknak. Az ide látogatók szabadon választják meg a témákat,
ami érdekli őket. De ha ez megvan, addig bombázni őket kedvezményekkel, reklámokkal, amíg nem döntenek úgy, hogy maradnak még egy napot, és még egyet, és még egyet. Mert ugye az előző műsorban volt róla szó, hogy mindössze két éjszakát töltenek Magyarországon, és ez nagyon, nagyon gyenge pénzügyi eredményeket eredményez, mert két éjszaka az semmi. Szervezésre példa, amit az ügynökség tud csinálni. Például csinálnak egy ilyet, hogy Eat Around Budapest, tehát edd körbe Budapestet. Az éttermek kidolgoznak néhány 900 forintos ajánlatot, és a turistákat utaztató irodák szállítják őket, a turistákat egyik helyről a másikra, és minden helyen ugyanannyiért speciálisan erre az alkalomra kifejlesztett ételeket esznek. Tehát ilyen körbe mennek Budapesten, és körbe zabálják. Ezt kellenek a turistákat szállítók, egy rakás éttermet be kell szervezni, és ami legfontosabb, a jó reklám. Így az éttermek bevételhez jutnak, ahogy a turistákat utaztató vállalatok is. És kis szerencsével a turisták egy része úgy dönt, hogy tovább marad Magyarországon, ami a szállodáknak bevétel, és már kaphatja is a turista az újabb adag kupon áradatot. Tehát amikor egyszerre kell a szolgáltatói szektor több ágazatát, a szállítást, az éttermeket megmozgatni, akkor jön jól az ügynökség. Meg hogyha például reklámozni kell, nekik lesz pénzük arra, hogy a szakma különböző szegmenseit, vagy a közös programjait legalább eredményesen reklámozzák. Meg a lehetőségeik is meg lesznek hozzá, nem csak ezek a táblák, meg érintőképernyős dolgok, hanem ők, nekik lesz ezzel annyi pénzük, hogy Magyarországot külföldön is tudják reklámozni. Az ország turisztikai reklámozása a regionális ügynökségek közös feladata lesz. Tehát például kifelé már közösen reklámozzák Magyarországot az ügynökségek, értelemszerűen azt nem fogják régiónkénti bontásban megtenni, mert azért annyi pénzük nem lesz régiónként, hogy azt ők egymagukban megtegyék, hanem közösen. Szóval ezért is lényeges, hogy 3-4 csoportra tudjon tagozódni minden ügynökség, hogy párhuzamosan tudjanak például egy Eat Around Budapestet szervezni, továbbképzési videókat feltenni a netre, és az országot külföldön reklámozni. Tehát például ezt a 3 dolgot ezt egyszerre kell csinálja az ügynökség, és hát ehhez kell legalább egy 3x8 fős csoport. Ha valaki pontatlan adatokat ad meg, vagy nem hajlandó együttműködni, pedig együttműködési kötelezettsége van, mert a szakma része, akkor a regionális turisztika és vendéglátási ügynökség mondjuk 10.000 és 50.000 forint közötti bírsággal sújtja, magánszemélyt maximum 15.000 forinttal. Ez az sújt a szakmának, mert a szakma kiépítése nem csak ajánlás. Évente 8 millió turista, 8 millió vendég indokoltá teszi a központi szervezőerőt. A regionális turisztika és vendéglátási ügynökségek szorosan együttműködnek majd a fogyasztóvédelmi hatósággal, a túlárazások, az átverések megakadályozásában és a rossz minőségű szállások feltérképezésében. Aki a megszokott bolti ár 3-szorosánál is többet kér a turistákra, azt a fogyasztóvédelem legalább 150 ezer és 15 millió forint között büntethesse minimum. Véget kell vetni a túlárazásos trükközésnek. A túlárazás egy rövidlátó ostobaság, ami a Balatont is évekre tönkretette. Ugye mindenki körülbelül a balatoni néhány hónapos szezon alatt próbálta magát megszedni a Balatonon, és hát lettek ilyen árak, hogy egy üvegüdítő 1000 forint, meg lángos 500 forint, meg hasonlóan vad dolgok. Úgyhogy ez egy borzasztóan nagy hiba, attól senki nem lesz tehetősebb, hogy az egekbe emelik az árakat, csak mi leszünk az év vesztesei. Minden, a teljes szakma bukik egyébként, hogyha
valaki pofátlanul viselkedik, és például ilyen boltjárhoz képest, mint én, 10-szeres árakat kér. Az minden turistát megijeszt, látja azt, hogy át akarják verni, és vissza a látásra. Soha többé nem fog idejönni. Senkinek nem ajánlja majd Magyarországot, és nem is hajlandó sokat költeni egy olyan országban, ahol az érzése, hogy átverik. Nyilván azt senki nem szereti. Már egy-egy ágazati szövetség is óriási segítséget jelent, nem hogy egy egységes szakma létrejötte. Az ágazati szövetségre példa a Magyar Utazási Irodák Szövetsége, ami szerteágazó szolgáltatásokat nyújt tagjainak. Például ingyenes jogsegélyszolgálatot, adótanácsadást, szakmán belüli kapcsolatépítés, kedvezményes továbbképzések, ingyenes reklám lehetőség, hírlevél a legfontosabb tudnivalókról és lehetőségekről, érdekképviselet, új helyszínek megismerése, utazási kiállítás díjaiból kedvezmény, kiutaztatói kedvezmény a vagyoni kaucióból, további kedvezmények a jegyárakból és belépőkből. Ez a szervezet tömöríti az utazási irodák bevételeinek 85%-át felmutató irodákat, tehát ugye a Magyar Utazási Irodák Szövetsége. Tehát egy ilyen ágazati dolog, és mégis mennyire sok dolgot tud csinálni. Hozzá kell tenni, hogy ez csak egy nem teljes körű ágazati érdekképviselet. Semmiség a teljes szakma minden ágazatát teljes körűen felölelő állami támogatással és hatósági jogosultsággal rendelkező turisztikai szervező ügynökséghez képest. És mégis képes ilyen sokat adni, és önkéntes alapon is megtartani a tagjait. Tehát ahol alkalmazták eddig a szervezőerőt, az tökéletesen bevált. A turisztikai ágazat jelentős részében nem szokás adózni. Ezen változtat az is, ha van a szakmán belülről nyomásgyakorlás a törvényes működés felé. Végre lesz nyomásgyakorlás, mert az együttműködéshez törvényes működés kell. Tehát a szakma úgy nem képes létezni, hogy közben mindenki adóccsal. És akkor nézzük is ennek a problémáknak a részleteit, ez az utolsó előtti jelentős témánk ma. Szakmai problémák, államra várakozás, adócsalás és a szakszervezetek hiánya. A turizmus és vendéglátáson belül tömeges az adócsalás, a szürke és fekete foglalkoztatás. Az adócsalás miatt olyan szakmában titkolóznak a cégek, ahol a reklám az életet jelenti. Hogy reklámozod magad, ha adót csalsz? Hozza ide rendezvényét, 5-en vagyunk bejelentve, de 1000 főt is ellátunk. Nem mondjuk el, mennyien vagyunk, de szállodánk 800 főnek is teljes körű ellátást tud nyújtani. Szerényen reklámozzuk magunkat, mert nem szeretjük az adóhatóságot. Összefoghatnánk, de tudjuk, hogy a másik sincs bejelentve. Más szakmában is magasak az adók. Nem ezen múlik az adócsalás. Az inkább azon múlik, hogy megtehetik. Másrészt, ha lejjebb visszük 5%-kal az adót, akkor sem fognak a hatóságnál jelentkezni, hogy adóznának. Eddig is a hatóságnak kellett kikényszerítenie az adózást. Ha addig nem vezetik be, mi vezetjük be, hogy az elektronikus számlázás lesz az ég egyatt a világon mindenhol. A központi gépek összehasonlítják a beérkező adatokat, hogy ki mit számolt el, és mit nem. Például beszállítók, stb. Nem lesz olyan összeg, aminek ne akadnánk a nyomára. A turizmus és vendéglátásban az adócsalás, a fekete foglalkoztatás a munkavállalóknak azt jelenti, hogy nem léphetnek be szakszervezetbe. Nem képviselhetik az érdekeiket. A szakszervezet nem tudja a hivatalosan nem létező munkavállalók érdekeit képviselni. Se olyanokét, akik minimál bérre vannak bejelentve, egyébként meg senki nem tudja, hogy mennyit keresnek. A szürke és fekete foglalkoztatás következménye a munkavállalók számára az alacsony fizetések, az emberhez méltatlan munkakörülmények, az esetenként elmaradó bérkifizetés,
a munkáltatónak semmilyen kötelezettséghez nem kell tartania magát egy nem bejelentett munkavállalóval szemben. Ezért a szakma a munkáltatók oldaláról vonzza a gátlástalan embereket. Hiszen ha valaki nincs bejelentve, az simán át lehet verni, és sokan élnek is ezzel a lehetőséggel. A rövidlátó, trükkösködő munkáltatók szakmába kényszerítését nem tudja megoldani egy hatóság sem. Ehhez a munkavállalók segítsége kell. Akik levelet írnak a hatóságnak, hogy nem jelentik be őket. Hogy emberhez méltatlanok a munkakörülményeik. Ideje a változásnak, ideje, hogy ebből a káoszból rend legyen. Lehetőség legyen a szakmai összefogásra. A munkavállalók másik kötelezettsége belépni az ágazati szakszervezetekbe. Például egy ágazati szakszervezet megszervezi 1000 szakács sztrájkját. Magyarországon szakácsból olyan hiány van, hogy a munkáltatók kénytelenek lesznek rendezni a szakácsok helyzetét. A vállalkozások szempontjából. Az adócsalás miatti súnyogás szétdarabolja a szakmát. Pedig ha összefog, mondjuk 30-40 étterem, közösen tud embereket fizetni, akik kimennek a repterekhez, nemzetközi busz és vonat megállókhoz, és kedvezményes kuponokat osztogatnak a turistáknak, hogy becsábítsák őket az éttermekbe. Egy darab étterem ezt önmagában nem tudja megtenni. A reklám a kulcs. Együtt van pénz reklámozásra. Csak akkor tud egységessé és erőssé válni a turizmus és vendéglátás szakma, ha nincs adócsalás, ha nem bujkálnak a hatóság elől. Akkor már is lehet programsorozatot szervezni, közösen reklámozni, és mindenkinek több pénz jut. Az adók magasak maradnak, de mégis jobban keresnek. Nem jó ötlet állami beavatkozásra várni. Mert sem az adócsökkentés, sem az applikációfejlesztés, sem az államilag támogatott képzések nem fognak csodát tenni. Nagy változás csak azt hoz, amikor a szakma közösséggé szerveződik. Mind a munkáltatók, mind a munkavállalók részéről. Különösen a munkavállalók részéről egyébként. Mert ők az alapja minden vállalatnak. A mai, még egy kis témánk valami ehhez kapcsolódik, de ez mindegy. Miért áll bukásra a turisztikai és vendéglátói szakma? Ez még a szakmai problémákon belül. Miért tömegjelenség ezen a szakterületen a külföldi munkavállalás? Mert Angliában és más nyugati országokban a munkavállalók szakszervezetekbe léptek be. Évtizedekig küzdöttek az emberhez méltó fizetésekért. A szakszervezetekbe belépéssel megkockáztatták, hogy kirúgják őket. A sztrájkokkal is megélhetésüket kockáztatták. A szakszervezetek keretében sok konfliktust felvállaltak a munkáltatókkal szemben. Ahol ezt megtették, ma jól keresnek és jó körülmények között dolgoznak. A turisztikai szakma oktatása. Jelenleg egyetemen oktatják ezt a szakmát, de vannak témához kapcsolódó OK és képzések is. Ez sok éves képzéseket jelent, különösen az egyetemi. De ez túl sok idő, ennyire nem bonyolult ez a szakma. A sok éves képzések miatt lassan jut a szakma új munkaerőhöz, miközben a munkaerő megtartó képesség ennek a szakmának klasszikusan alacsony. Tehát sokan kiesnek minden évben. A 2-3-5 éves képzésekkel lehetetlen pótolni a kiesőket. A túl hosszú képzési idő mellett a másik probléma, hogy a meglévő képzések tudományos igényű képzések, de ennek a szakmának a tudományhoz semmi köze a valóságban. Az eddig felsoroltak miatt az oktatás tömegével ontja a motiválatlan, hozzá nem értő fiatalokat. Tehát sokakkal már az iskolában meggyűlöltetik ezt a témát, mert átrágatják velük
a legabszurdabb dolgot. Az egyik ismerősöm elment turisztikai és vendéglátási szakra egyetemre, a fő tantárgyuk a matematika 1 volt, meg azt hiszem a matematika 2. Hát egy ilyen erősen tudományos képzést kaptak, bárminek a bármiét ki tudta számolni, csak hát épp a szakmájához nem kapott ismereteket. Tehát tulajdonképpen ez egy apróság maradt el, hogy ezt vagy melléktantárként kezelték, vagy nem is voltak hajlandóak valós információkat, ismereteket átadni. Mert mindenki a tudományos presztízsét félti az egyetemeken, hogy nehogy az megcsorbuljon, csak mellette meg nincs valódi tananyag. Amit oktatni kell. Könyvelési, pénzkezelési ismeretek, adózási ismeretek, egy angol nyelvvizsga és egy másik nyelv, nem kell emelt fok, az marhaság. Reklámozási ismeretek, udvariassági ismeretek, a szakmán belül bevett pozitív viselkedési minták elsajátítása, tehát ilyen gyakorlatközpontú. Bemutatni olyan embereket, akik szeretnek ebben az ágazatban dolgozni, örömmel csinálják mindezt. Ezen kívül ágazatonként jön, hogy még mi kell. Az általános ismereteket egy év alatt bőven el lehet sajátítani. És plusz fél év alatt a speciálisabb ismereteket is. Egyébként nincs olyan munkakör, amire 2-3 hónap alatt ne lehetne felkészíteni bárkit. Úgyhogy még ezzel a másfél évvel is bőven túllövünk. Speciális információ, specializáció, bocsánat, szálloda, szállásolás, vendéglátóipar, egészségügyi turizmus, turizmus szervezése, stb. Példa a tananyagra. A turizmus szervezése az internetkamerák és térmikrofonok miatt nyilvános lesz, így ilyen specializáció úgy nézden ki, hogy megnézetnek velük egy sok órányi anyagot, például a regionális turisztika és vendéglátási ügynökség Közép-Magyarországi régiójának 2 napjából, és erről iratnak velük dolgozatot. Nincs elméleti oldal, csak gyakorlati. Egy hónap alatt iratnak velük 5x20 órányi anyagból dolgozatokat, és kész. Utána a helyi szintet ismertetik meg velük ugyanilyen módon. Ha a képzés 2 hónapnál tovább tart, akkor már túl sok. Emellé nyelvismeret kell, és vége. Tehát már meg is van azt, hogy képes lesz szervezni a turizmust. Tehát a turizmus és vendéglátás szakmára elég, ha csak OK-s képzések vannak. Ezen képzések is minél rövidebb ideig tartsanak. Egyrészt jó a diákoknak, mert nem pazarolja el az életüket és a pénzüket. Másrészt, ha tudásból kevesebbet markolnak, többet fognak. Mint egy 3 éves terjengős tananyaggal. Harmadrészt, a munkáltatók szempontjából, hogy a munkaerőhiány miatt is jó, hogy gyorsak a képzések, így gyorsan lehet képzett új munkaerőt bevonni. Negyedik érv. Az állami szempontból is jó, mert így olcsóbb és hatékonyabb a képzés, a fennmaradó pénzt még mindig elkölthetjük a szakmai gyakorlat finanszírozására. Tehát fizetünk egy kisebb összeget a vállalatoknak, hogy foglalkoztassák a gyakornokokat. Oktatásból nem szívesen vennék el pénzt, úgyhogy az benne maradhat, csak akkor a gyakorlati képzésre adunk, és akkor annak biztos, hogy lesz értelme. Teljesítmény ösztönző bért persze lehet adni a gyakornokoknak, ahogy bármilyen más bért is, ha meg akarják őket fogni, ezt nem korlátozzuk. És akkor jöjjön egy nagyon rövid kis témácska, együttműködés más szakmákkal. A kulturális szakma szintén önkormányzatiságot kap. Múzeumok, színházak, levéltárak, stb. Együtt megválasztják a kultúra vezetését. Nekik az a gondjuk, ami itt a grafikonon látható, hogy a múzeumok és kiállítások száma Magyarországon, a múzeumok és kiállítások száma Magyarországon nagyjából stagnál. A kiállítások száma 2005-ben 3290 volt, 2014-ben 3332, tehát nem volt nagyobb az eltérés, viszont a látogatók száma például 2005-ben 11300, 2006-ban
11.600, viszont 2014-ben mindössze 8 millió, bocsánat, még egyszer, 1000-ben van megoldva, tehát a látogatók száma, ezt az előző műsorban is előttem, hogy a környezetvédelmi résznél egy nullát lehagytam, azért utólag is elnézést, szóval koffussunk neki még egyszer, jó, az nem volt fontos adat, de ez mondjuk már az. Tehát látogatók száma 11.300.000 volt 2005-ben, 2006-ban volt a csúcspont, 11.600.000, persze látogatás, nem látogató igazából, tehát ennyi látogatás történt a kiállításokon, de a későbbiekben viszont egy komoly zuhanáson ment keresztül a szakma, és ott viszont már 8.700.000-re csökkent, tehát a fenti időszakban 2.5 millióval csökkent a látogatók száma. Jobb menedzsmentre van szüksége a múzeumoknak és egyéb kiállításoknak, tehát a kulturális szakmát egy kicsit menedzselni kell. A turisták kapjanak kedvezményre jogosító kuponokat a turizmus és vendéglátás szakmától. Tehát a turisztika és vendéglátó szakmának segítenie kell a kulturális szakmát. A kulturális szakma fellendülése javítja majd a turisztikai mutatókat. 8 év alatt közel 2,5 millióval kevesebb látogató, nagy bukás, közben a kiállítások száma 6 éven át még nőtt is. A kérdés egyébként, hogy például 2013-ban mi dobta meg 800.000-rel a látogatók számát. Mert egyébként itt volt egy viszonylag jó év, itt 800.000-rel nőtt a látogatók száma 2013-ban 12-höz képest. Hát ott elméletileg valaki valamit jól csinált. Úgyhogy annak mindenképpen utána kell néznie a szakmának, hogy mi is volt az. Meg ez egyébként rámutat arra, hogy attól, hogy modern időket élünk, attól még nem feltétlenül kell csökkennie a múzeumok és kiállítások szám látogatóinak, mert látható az, hogy van olyan év, amikor 800.000-rel nő, ráadásul 2013-ban, tehát azért az már egy elég modern év, tehát akkor már okostelefonok, számítógép, internet, stb. Tehát ami 2005-ben ez még csak kialakulóban volt, nyilván az csökkentette a dolgot, de nem kötelezően csökken a dolog, tehát ez nem egy elveszett szakma, ami már biztos, hogy elbukik, meg hogy mindig rossz eredményt produkál, lehet azért itt javítani is, akár elég jelentős mérték, igazi 800.000 látogató nyilván nem kevés pluszba. Másik terület, ahol szoros együttműködés kell, az a fogyasztóvédelem, arról már volt szó. Hogy azzal, hogy milyen téren működik együtt a szakma. Na jó, akkor... Nem tudom, mennyire teltek el a nézők információkkal. Nézzünk általános adatokat régiónkénti bontásban. És akkor... Mondjuk legyen akkor ez az utolsó témánk, próbáljuk még ezt, hát ha nagyon elteltek adatokkal, akkor most tartsanak szünetet, hanem akkor nézzük is Magyarország régiónkénti bontása. Itt konkrétan név szerint lesz a későbbiekben bontva, hogy eddig milyen eredményeket értek el, úgyhogy ez a közép-magyarországi régió, Észak-Magyarország, Észak-Alföld, Dél-Alföld. Közép-Dunántúl, Dél-Dunántúl, Nyugat-Dunántúl. Jó. Szóval térjünk vissza a turizmussal és vendéglátással kapcsolatos általános adatokra. Csak most régiónkénti bontásban. Az első adatsorunk nem lesz belőle egyébként túl sok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. És utána már a gasztronómia jön, de az ma a következő műsorban a gasztronómia reformja. Jó, milyen változások kellene. Szóval,
Szállodák aránya az összes kereskedelmi szálláshelyből. 2013-as adatokról beszélünk, de nyilván azóta nem változtak a dolgok alapvetően. Szóval, tehát a szállodák aránya az összes kereskedelmi szálláshelyből, a szállodák a professzionális, nagy tömegű vendéglátást képviselik. Közép-Magyarországon a szállodák aránya az összes szálláshelyből kerekítve 80%. Nyugat-Dunántúlon 51%, tehát ugye a Nyugat-Dunántúl az osztrák határ, Közép-Magyarország meg a Pest megyei rész. Az összes többi régió esetében a Dél-Dunántúlon a legrosszabb, ott mindössze 20% a szállodák aránya a szálláshelyekből. Az Észak-Alföldön is elég rossz a helyzet, Dél-Alföld igazából kevés a látogató, és ezért nem éri meg szállodákat építeni az alsó 5 régióban. Tehát ugye a szakmai, általános szakmai problémaként tekinthetünk erre a dologra, hogy van Magyarországnak 5 darab régiója, ez is ez a régió, ami, amiben nem biztos, hogy megéri szállodákat építeni, annyira kevés a turista. Úgyhogy ezeknek a régióknak még jelentős fejlődésen kell átmenniük. És ez a mutató, ez erről szól. Aztán a következő témánk, kereskedelmi szálláshelyek vendégészakái 1000 lakosra vetítve. Tehát a népességszámhoz képest egyébként Nyugat-Dunántúl van leginkább elhalmozva vendégekkel, tehát ez a kékkel jelölt osztrák határ melletti régió. Az alsó 3 régió turisztikai szempontból fenn sincs a térképen, tehát Észak-Magyarország itt a táblázatban a legalsó, mármint hogy a 3., Észak-Alföld, Dél-Alföld. Hát ez és ez, hát Kelet-Magyarországon a lakosságszámra vetítve nagyon-nagyon alacsony a turisták száma, a kereskedelmi szálláshelyek vendégészakáinak a száma. Rövid időt töltenek ott, kevesen vannak a turisták, tehát nyilvánvaló, hogy ezeknek a régióknak óriási fejlődést kell bejárnia, és ezt elő kell segíteni. Nyilván Kelet-Magyarország nyomora nem vonzza a turistákat, de ezt át kell törni. Aztán a külföldi vendégek aránya a kereskedelmi szálláshelyeken. Közép-Magyarországon 80%, a Nyugat-Dunántúlon 44%, és a többi régió megint csak súlyos gondokkal küzd. Az utolsó 5-nél nagyon kell a külföldi reklám és a jó menedzsment. Tehát a Dél-Alföldön, Észak-Alföldön, tehát a szokásos problémás területeken, Közép-Dunántúl, Dél-Dunántúl, Dél-Alföld, Észak-Alföld, Észak-Magyarország. Tehát hát gyakorlatilag a külföldiek ezeket a területeket alig-alig ismerik. Szinte csak Budapestet egyébként, meg a Balaton. Szóval másrészt a Budapest és Balaton a turistákkal bőségesen el van látva, innen érdemes közös programokat szervezni a másik 5 régióval. Hogy ott is minél több munkahely jöjjön létre. A 44% a minimum cél. Tehát Nyugat-Dunántúl 44% az mindegyik őjük számára egyébként reális. Mert jó, nyilván Pest megye, Budapest értelemszerűen, főleg Budapest nagyon nagy vonzerő, azzal nagyon nehéz felvenni a versenyt, de azért azt, hogy a külföldi turisták aránya 44% legyen, ez a minimum. Tehát azért azt, hogy Észak-Magyarországon 15% a külföldi turisták aránya a hazaiakhoz képest, Dél-Dunántúlon 18%, hát ez iszonyat halovány. Nyilván fontos a belföldi turizmus is, tehát nyilván nem erről van szó, hogy ez ne lenne fontos, de a 24, 22, 18 és 15% az nagyon gyenge eredmény. Tehát az alsó 5-nél egyértelműen
nagy változás kell ezzel kapcsolatban, és hát ez azt is mutatja, hogy van lehetőség, tehát ez nem csak egy probléma, hanem egy lehetőség is a szakma számára. Aztán átlagos tartózkodási idő a kereskedelmi szálláshelyeken. Éjszakákban számolva. Átlagban a legtöbb időt a Nyugat-Dunántúlon 3,2 napot töltenek a kereskedelmi szálláshelyeken lévő emberek, akik ott szállnak meg. Érdekes módon ebben az Észak-Alföld, a szürke, jól teljesít. Ők a másodikok ebben a témakörben, 2,8 napot töltenek ott a turisták, Közép-Dunántúlon 2,7, Dél-Dunántúlon szintén, Dél-Alföldön 2,5 napot, Közép-Magyarországon, ahova a legtöbb turista érkezik, ott viszont mindössze 2,3 napot töltenek, és Észak-Magyarországon szintén. Bár Közép-Magyarország fogadja a legtöbb vendéget, de a 2,3 nap azt mutatja, hogy nem sikerül őket tartósan lekötni. Új-Zélandon átlagban 16 napig tartózkodnak az odalátogatók két okból. Az egyik, hogy Új-Zéland, Ausztrália délkeleti szomszédja, mindentől távol van. A másik ok, tehát nem lehet olyan könnyen ellépni, a másik ok pedig az ökoturizmus. A természetbarát, barangoló emberek sokkal több időt töltenek el egy adott országban. De enélkül is a 3-4-5 éjszakának mennie kell. Ki kell tolnia. Ki kell tolni a meglévő 2 éjszakát. Tehát ez a 2,3 éjszaka, ez nagyon nem jó eredmény. De látható azt, hogy Magyarországon belül is van realitás ennek a kitolódásnak. A Nyugat-Dunántúl jó példa erre a 3,2 éjszakával, tehát ez megint csak nem egy lehetetlen küldetés. Aztán az utolsó előtti grafikonunk. Vendég éjszakára jutó bruttó szállásdíj a kereskedelmi szálláshelyeken forintban. Közép-Magyarország a legdrágább. A kereskedelmi szálláshelyek Közép-Magyarországon a legdrágábbak, tehát ugye Pest megyében, kerekítve 10.000 forint egy éjszakára. Nyugat-Dunán egy óriási zuhanás jön, Nyugat-Dunántúlon 6.400 forint, és egyébként a legolcsóbb az Dél-Dunántúl 4.700 forinttal, tehát ugye a narancssárgával jelölt. Az Észak-Alföld is egyébként nagyon-nagyon olcsó, 4.800 forintos átlag éjszakánkénti árral. Közép-Magyarország esetében ugye az látható az eddigiekkel kapcsolatban, hogy ott a legtöbb a szálloda az összes közül. Magasabbak a költségek. De mégis ide jön Közép-Magyarországra a legtöbb ember, mert nem sajnálják a pénzt, ha van mit nézni, és sok élményt szerezhetnek. Tehát nem feltétlenül kell arra menni, hogy iszonyat olcsó legyen a szállás és minden, hanem inkább arra kell menni, hogy legyen színvonal, legyen nagyon sok dolog, és akkor lehet több pénzt kérni. Nyilván nem pofátlanul, de látható ezzel kapcsolatban, hogyha van színvonala a dolgoknak, és nagyon sok a program, sok a látnivaló, akkor a legalsó szinten lévőnek akár a dupláját, vagy több mint a dupláját is kifizetik a turisták. Szóval Észak-Alföld és a Dél-Dunántúl a legolcsóbb, igen, az olcsóságra is lehet építeni a reklámozást, és a drágább dolgokra is. Az olcsóság az adja magát, kevésbe kerül, menj oda. A drága dolog meg azért, mert ott magas a színvonal, drágább, de magasabb a színvonal, úgyhogy menj oda. Erre mondják azt reklámozási szakemberek, hogyha van valaminek negatív oldala, azt nyugodtan fel lehet vállalni. Mondd azt, hogy igen, az én termékem drágább, de jobb minőségű.
úgyhogy így is lehet reklámozni. Egyébként nem csak úgy, hogy olcsók vagyunk, gyere ide. Nem ez egyetlen módszer. És akkor jöhet az utolsó grafikonunk, és utána vége is. A műsornak aztán folytatjuk a gasztronómiával és egyéb dolgokkal. Szobakapacitás, kihasználtság a kereskedelmi szálláshelyeken. Ez nagyon alacsony. Közép-Magyarországon a legjobb a szobakapacitás, kihasználtság 56%. Nyugat-Dunántúl 44%, Észak-Alföld 35%, Közép-Dunántúl 33%, Dél-Dunántúl 32%, Dél-Alföld 30%, Észak-Magyarországon 28,5%. Tehát lehetőség bőven van. Arról szó nincs, hogy a kapacitás bárminek is a gátja lenne. A kereskedelmi szálláshelyek kihasználtságát tekintve a kapacitás alapján több mint dupla ennyi, 8 millió helyett 16 millió vendéget is tudnánk fogadni évente. Tehát hát megvan a hely, megvan a lehetőség, már csak tudni kell vele élni. Következő műsorban a gasztronómia jön, majd további szakmai célokról lesz szó, hogy még mit érdemes meghatározni egyéb szakmai célként, ami szintén a profit növelő dolog. Aztán konkrét problémákra adott válaszok, szórakozó helyek reformja, és akkor a végén megint csak nézzünk egy ilyen adatos dolgot, ott a magyarországi turizmus nemzetközi összehasonlításban, más országokban mi történik, a volt keleti blokkos országokban, mennyi turista érkezik számszerűleg, nekünk milyen lehetőségeink vannak ez alapján. Nos, már az erre a műsorra köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!